A mezőköves zsúri felnőtt csapata megkezdte szereplését az élvonalban, mindeközben gőzerővel zajlik a pálya bővítése. Az egyik legnagyobb, legfontosabb és leglátványosabb fejlesztés a villanyvilágítás megépítése. A fejlesztéshez szükséges munkálatok már júniusban megkezdődtek, ennek köszönhetően július utolsó hetében nagyon fontos pillanathoz érkezett a beruházás. Július 26-án és 27-én összeszerelték és felállították a kandellábereket. A 40 méter magas oszlopokat 10 méteres darabokból állították össze, és egy daru segítségével emelték a helyükre. Ez a fejlesztés az egyik alapvető feltétele a hazai mérkőzések megrendezésének. A világítást napokon belül kipróbálják és beállítják, így nem lesz akadálya annak, hogy augusztus 17-én a mezőköves zsúri pápa találkozón kigyulladhassanak majd a fények a sportpályán. Ezzel párhuzamosan gőzerővel épül a lelátó, valamint a klubház földszintjének és emeletének kialakítása, melyek szintén jó ütemben haladnak. A pálya három oldalán fedett lelátó épül, míg a Széchenyi út felől ideiglenesen egy állóhelyrészt és mobil nézőteret alakítanak ki. A mezőköves zsúri felnőtt csapata az MTK Budapest vendégeként kiegyenlített első félidőt követően 3-0-es vereséget szenvedett. Az OTP Bankliga nyitó mérkőzéséről a híradóban láthatnak majd bővebb összeállítást. A találkozót a tervek szerint július 31-én, szerdán teljes egészében láthatják majd a mezőkövesdi televízióban. Együttesünk legközelebb a DVSC Teva ellen lép majd pályára Debrecenben. A mérkőzés augusztus 4-én, vasárnap 20:30-kor kezdődik az Oláh Gábor utcai stadionban.